Október 15-én parlamenti választások lesznek Lengyelországban. A PiS harmadik ciklusára készül, de valós esély van rá, hogy nem jár sikerrel. Ez bizonyítja ez a tömeg is, ritkán lát ennyi embert Varsó. Az ellenzék nagy gyűlést hívott össze Varsóba, éppen Donald Tusk beszél. Azt mondják, 1 millióan vannak, de mindannyian egyetértenek abba, hogy mi a tétje a választás. What's at stake? Democracy, for sure. The stake is democracy of this country. I think this is democracy and keeping law in our country. Right now we already have autocracy. It's not democracy. And it was introduced behind our will. Through these 8 last years, the reigning party was anti-democratic. It's already on progress, transformation into the autocracy. The stakes are really high because if we don't stop them now, then we might never do this. De hagyjuk is kicsit el a tüntetést, és vizsgáljuk meg a lengyel belpolitikai helyzetet. Sok ismerős elemmel fogunk találkozni. ...2015-ben került hatalomra a PiS úgy, hogy nagy horderejű rendszer szintű átalakításokat kezdeményezett Lengyelországban. Több olyan intézkedést is próbált hozni a kormány, ami hasonló a magyar kormány demokrácia ellenes, illiberális rendszer átalakításához, és ez ki is lett mondva, még a 2015-ös választások előtt, hogy Budapestet ide kell hozni Varsóba. Głęboko przekonany, że przyjdzie taki dzień, kiedy nam się uda, że będziemy mieli w Warszawie Budapest. What is the thing which PiS exactly copying from Orbán? Is seducing its electorate by transferring money to these people. Elsősorban a másként gondolkodókat próbálták korlátozni, gondolok itt a civil szervezetekre. Harassing the society, violating human rights, limiting the space of freedom, the space of safety. Magyarországon ez már teljes egészében a rendszer lényege, de itt is egyre gyakoribb a különböző közjavak, közpénzekkel történő visszaélés nem csak a kampány során, hanem a két választás között is. Vannak viszont speciálisan lengyel témák is, ilyen például a bíróságok helyzete. Amiben Lengyelország megelőzte az Orbáni rendszer átalakítást is, az a bíróságoknak a foglóejtése volt. És ezt úgy kell elképzelni, hogy nem csak a legfelsőbb bírósági szinteken cserélődtek, vagy cserélték le politikai alapon a bírákat, hanem egészen a legalsóbb szintekig. Szóval, hogy ez egy ilyen teljesen horizontális megközelítés volt abból a szempontból, hogy az egész rendszert szerették volna átalakítani. Ennek nagyjából az volt a magyarázata a kormány részéről, hogy egyébként ez egy elég populista megközelítés, hogy a demokratikus intézmények nem működnek kielégítően, és nem szolgálják a lengyel emberek érdekeit. Tehát ez egy ilyen erősen átideologizált, ideológiai mázzal leöntött magyarázat volt. Hasonlóan lengyel sajátosság az abortusz vita. Lengyelországban 2021-ben fogadták el Európa egyik legszigorúbb abortusz törvényét. In Poland this is highly impossible and abortion is inaccessible. Volt egy nyomás nagyon tradicionális, nagyon fundamentalista katolikus szervezetek részéről. A másik pedig, hogy van egy általános jelenség, hogy a kormány igyekszik átnyúlni a szélsőjobboldali szavazókhoz. The law is one thing, but on the other hand we have the practice and the police, the prosecution office, they all are just having this anti-abortion obsession. They are chasing women and their families just to make the harassment and hostile environment to show that abortion is something that should be out of Poland. Ezért is halnak meg nők a szülőszobában, mert nagyon sok esetben hogy az orvos nem mer beavatkozni. Many women died because of lack of access to abortion here in Poland. Many women were under criminal prosecution, not as main suspect, but they were somehow affected by chasing those who helped them. És nem is hiszem, hogy lesz ezzel kapcsolatban változás, hogyha kormányon marad a PiS, tehát hogy ezt szerintem mindenképpen megtartják. Ilyen szempontból hova szigorítani már nincsen.
Én azt gondolom, hogy nagyon sok esetben ez visszaüt, mert hogy nagyon sok női szavazót veszítettek el ezzel. The current opposition, besides the Confederation Party, declared that they would liberalize, they make more progressive, they make abortion law more progressive, and we have hopes that they would realize those promises. Lengyelországban egy különleges szövetségese is van a kormánynak. Európában szinte egyedülálló módon a lengyel katolikus egyháznak óriási politikai befolyása van. Ezért a kormány jó viszonyt ápol az egyházzal, és ez fordítva is igaz. Mondok egy példát, ami nagyon prominens általában kistelepüléseken, hogy például kampányidőszak alatt, és ez jogszabály ellenes egyébként, kampányidőszak alatt kormánypárti képviselők plakátjai, azok sok esetben ott vannak a templomkertben, vagy néha a templom falán. Szóval, hogy miséről kijöve, senki ne véletlenül se felejts el, hogy milyen irányba érdemes szavazni. Na marsz czarcich pazurów, tych, którzy zdradzają Polskę, donoszą, a idiotyzm, bezbożność to jest wróg. Bezbożność to jest wróg. Przeciwko ich idiotyzmom, przeciwko oni statki wożą, oni chcą zniszczyć Europę. My jesteśmy pod wpływem jakiegoś złego ducha opętania. A katolikus egyháznak továbbra is nagyon fontos társadalomszervező szerepe van, viszont azt látjuk, hogy ez folyamatosan évről évre csökken. A legutóbbi népszámlálás 2021-ben volt, vagy legalábbis, hogy akkor hozták nyilvánosságra ezeket az adatokat, és ott azt mutatták ki, hogy egy évtized alatt az egyházba vetett bizalom az 88%-ról kb. 72%-ra esett vissza. És ugyanígy szintén kb. 68% helyett olyan 57% vallja magát aktív katolikusnak. Tehát látszik, hogy van egyfajta beszakadás, ami egyrészt köszönhető annak, ami az abortusz szigorításával volt kapcsolatos, de talán még fontosabb az a botrány sorozat, ugye, ami az elmúlt években napvilágra került, hogy milyen abuzálások, a fiatalok, tehát hogy a kiskorúakat milyen mértékben érte szexuális bántalmazás az egyházon belül. Tehát ezek mind összekapcsolódnak, ez lerontja a hitelességet. Mindezzel párhuzamosan a katolikus egyház továbbra is nagyon aktívan, kölcsönösen felerősíti és támogatja a jelenlegi kormánypártot. Powiedz nie wyprzedaży polskiego majątku. A választásokkal egy napon népszavazást is tart a kormány. A PiS célja a saját szavazóinak mobilizálása. Ezért 4 olyan kérdést tesz fel, melyekre mindenki nemmel válaszolna. Megkérdezik a lengyeleket, hogy lebontanák-e a belarusz határon álló kerítést, privatizálnák-e az állami vállalatokat, megemelnék-e a nyugdíjkorhatárt, és brüsszeli nyomásra befogadnának-e több 10 000 afrikai és közel-keleti menekültet. Itt is van egy hasonlóság ugye a magyarországi helyzethez, hogy itt felsoroltak 4 olyan kérdést, ami ellen piszok nehezen kampányol az ellenzék, mivel hogy senki nem kampányol ezek mellett a kérdések mellett. Tehát az egyetlen egy dolog, amit tenni tud az ellenzék jelen pillanatban az, hogy hirdet egy bolykottot, hogy ugye elérvénytelenítsük a népszavazást, és ezt olyan formában tudják a jelenlegi hatályos szabályok alapján megtenni, hogy felszólítják a választáson résztvevőket, hogy utasítsák vissza a referendummal kapcsolatos szavazólapot, és ne vegyék át, és ott írják alá, hogy ők nem vették át, ezzel is nyilvánvalóvá téve, hogy ők nem hajlandóak hozzájárulni a népszavazásnak az érvényességéhez. Ugyanis, ha ők bevinnék a lapot, és ugye a választási cédulával együtt kitöltenék, azzal már hozzájárulnak az itteni szabályok alapján az érvényességhez. Na most ezzel az a probléma, mindamellett, hogy valószínűleg jobb ötlete nem lehet az ellenzéknek, hogy ugye ezáltal, hogy valaki ott a választási bizottság előtt visszautasít egy ilyen szavazólapot, ezáltal ugye sérül a választásnak a titkossága. Tehát, hogy ez sok szempontból problémás. Tehát kis településeken ez megfélemlítésre ad lehetőséget, kis településeken ez mobilizációs további lehetőségekre biztosít ugye forrásokat, hiszen ugye az információt át tudják adni a kampányközpontnak, úgyhogy ez ebből a szempontból nem demokratikus. És ténylegesen azt a gyakorlati célt szolgálja, csak hogy lássuk, hogy miért csinálta ezt a kormány, mindamellett, hogy fel akarja tüzelni a saját bázisát, és cementálni akarja ugye a saját szavazóit, tehát hogy ugye mobilizálni szeretne, illetve a nagyon praktikus másik célja az, hogy azáltal, hogy népszavazás lesz a választás napján, óriási lehetőségek nyílnak meg a szürkezónás kampányköltésekre. És azt hiszem, hogy ez kulcsfontosságú. Mivel az van, hogy jelenleg minden, ami a referendummal kapcsolatos kampányköltés,
az egészen korlátlan, az lényegében leválasztódik minden másról, ami a választással kapcsolatos, hogy ez lényegében sikeres lesz, majdnem, hogy mindegy is. Pakt migracyjny będzie tematem debaty w Parlamencie Europejskim już w środę. A menekültekkel tehát ugyanúgy riogat a lengyel kormány, mint a magyar. A PiS abban bízik, hogy a téma napirenden tartásával a szélső jobboldali konfederáció pártszavazóit is meggyőzheti. Az a típusú segítőkészség és befogadás, amit az ukrán menekültek kapcsán mind a kormány, főként egyébként a helyi a lakosok és a civil szervezetek tanúsítottak, annak ugye volt egy nagyon szomorú pepitája a lengyel-belarusz határnál, ugye ott a mai napig erőszakos visszatoloncolások zajlanak. Ott ugye a lengyel kormány mindent megtesz annak érdekében, hogy az egyébként Lukasenko és Putyin által oda telepített közel-keleti menekültek semmiképpen ne jussanak be az országba. Na most olyan szinten elfajultak ezek az erőszakos visszatoloncolások, és annyira embertelenek, hogy az ENSZ már felszólította Lengyelországot, hogy ezzel hagyjanak fel. Mindemellett a kormány kampányának szerintem a 80%-a lényegében most erről szól. Tehát, hogy mind a köztelevízió, ami hasonlóan a magyarhoz egy propagandacsatorna, mind a kormánypárti social, illetve mainstream média felületekben, tehát orvérzésig jönnek ezek az üzenetek, hogy Lengyelország támadás alatt van, mert ostromolják a határainkat, meg kell védeni. Az a lengyel kormány már pártpolitikája, hogy a PiS-től jobbra csak a fal lehet. Tehát, hogy mindenkit, aki tőlünk jobbra és radikálisabb, ki kell szorítani, és ugye a konfederácia szavazóit próbálták ezáltal elérni. W mediach społecznościowych Prawo i Sprawiedliwość opublikowało najnowsze nagranie dotyczące walki o bezpieczeństwo wschodniej granicy Polski. Nazywam się Diana i jestem mamą 3-letniego Nikodema. Jestem także żoną Grzegorza. Grzegorz jest funkcjonariuszem Straży Granicznej. 3 lata temu rozpoczął się hybrydowy atak Putina na polskie granice. Nie spodziewaliśmy się nigdy tego, że znajdą się w Polsce ludzie, którzy zaczną demontować naszą granicę od środka. Most ugye annyiban más a helyzet, vagy legalábbis, hogy vált egy kicsit a visszajára, hogy a kampány legvégén kirobbant egy korrupciós botrány, ami visszaüthet a kormányra. Abból a szempontból, hogy miközben minden erejével a bevándorlás és a menekültek ellen hangol és hevít, kiderült, hogy lényegében a lengyel kormány működött, embercsempész tevékenységet folytatott azáltal, hogy különböző ázsiai és afrikai konzulátuson lengyel diplomaták illegális formában adtak el több 10-100 000 vízumot menekülteknek, amin ugye egyrészt nyerészkedtek, másrészt pedig hát ugye itt súlyos jogsértésről beszélünk. Ezek nagyon súlyos vádak, amik most megfogalmazottak a kormánnyal szemben, nagyon ironikusan vissza is üthet a kormányra, és ami nagyon fontos az az, hogy miközben ez zajlik, tehát hogy tudunk erről a botrányról, a kormány ezt úgy próbálja eltusolni, hogy még több propagandát nyom a rendszerbe. Tehát a social media felületeken is mindenhol még több menekültellenes hevítés és félelemkeltés zajlik, és valószínűleg ezzel tényleg azt gondolják, hogy ez a cél, hogy el lehet terelni a figyelmet, illetve hát nyilván a saját propaganda médiájukban erről ugye nincsen szó. És van még egy nagyon fontos dolog, amiben azonos a PiS és a Fidesz politikája. A lengyel kormánypárt is megszállta a médiát. A média foglyulejtésével kapcsolatban nagyon sok a közös pont. Tehát legalább 4 olyan területet meg tudok nevezni, ahol nagyon hasonló intézkedéseket vitt át a kormány. Az első és legfontosabb az nyilván a közmédiának a szétverése volt. Tehát, hogyha most valaki bekapcsolja a lengyel köztévét, akkor körülbelül ugyanazt a minőségű és valóságtartalmú tartalmat fogja megkapni, mint amikor a magyar köztévét nézi. A másik az az, hogy itt is egyre látványosabb a média tulajdon átpolitizáltsága. A harmadik, amit itt meg kell nevezni, és szintén nagyon fontos, és ez az Európai Unió szempontjából is nagyon fontos, az az, hogy mint ahogy a magyar kormány is nagyon sokat tett azért, hogy a lehető legtöbb állami támogatás kormányzati média irányokba menjen, ez itt is ugyanígy van. Tehát ha mondjuk egy példát, az állami vállalatok médiahirdetésre elköltött mondjuk össze, hogy pénzének a 96%-a az nagy részben a közmédiához megy, illetve a Polsathoz, ami egy olyan televíziós csatorna, ami semmilyen körülmények között nem fogja kritizálni a kormányt. És amit még szintén megneveznék az az, hogy van egy nagyon erős dermesztő hatás a rendszerben,
Ez ugye otthon több szinten megnyilvánul, és itt úgy nyilvánul meg, hogy a média munkásokra nehezedik egy nagyon erős nyomás. Ahogy említettem, akik politikailag érzékeny kérdésekkel foglalkoznak, illetve kisebbségi jogok védelmével, rengeteg eljárás zajlik az újságírók ellen. Van azonban valami, amiben teljesen más politikát folytat a lengyel és a magyar kormány. We should strongly support Ukraine because they are our friends, they are our neighbors and they should receive a lot of help. Ja uważam, że mimo wszystko, tak jak Polacy, trzeba pomagać, dlatego że to jest człowiek napadnięty i trzeba mu pomóc, tak? Az ukrajnai háborúról más gondol a PiS és a Fidesz. Mindamellett, hogy Oroszország megítélése Lengyelországban egységes, és itt szerintem nincsen semmilyen különbözőség a kormány és az ellenzék között, tehát hogy van egy konszenzus arról, hogy tehát Oroszország egzisztenciális fenyegetés, és a legnagyobb egzisztenciális fenyegetés Lengyelországra és Európára nézve, volt egy átállás azzal kapcsolatban, hogy a kampány utolsó szakaszában felerősödtek azok az üzenetek, amik mindamellett, hogy a kormány ugye támogatta Ukrajna megsegítését és a menekültek befogadását is, mint ahogy mondtam is, szerettek volna kinyúlni a kisebb településen élő, konzervatívabb és feltehetően jóval erőteljesen bevándorlás ellenes szavazókhoz is, akikkel kapcsolatban már kimutatható, tehát vannak erre vonatkozó felmérések, hogy a lengyel társadalom egy része türelmetlenebb az ukrán menekültekkel kapcsolatban. Nagyon sokat tett a lengyel társadalom, erején felül teljesített, de van sajnos ennek egy negatív visszacsatolása abból a szempontból, hogy mint minden krízissel kapcsolatban a társadalom kifárad. Hogy az 1 milliós tüntetéssel mennyi bizonytalan szavazót tudott meggyőzni az ellenzék, majd október 15-én derül ki. Az ellenzéki pártok ugyan külön indulnak, de koalíciós kormányzásra készülnek. Nem lesz könnyű dolguk, viszont évek óta mégis most van a legtöbb esélyük. Ha Donald Tusk vezetésével sem tudnak győzni, előfordulhat, hogy a PiS hosszú évekre berendezkedhet a hatalomban.